This is Bachata Podcast, all about bachata. Üdvözlünk mindenkit! Ez itt a Bachata Podcast, én Cortez Sebastián vagyok, Szebi. Sziasztok, én Brunner Gábor, Brumi. És ma a versenyzésről fogunk beszélgetni, a bachata versenyekről. Rögtön itt az elején le kell szögeznünk, hogy egy picit különbözik szerintem a bachata más műfajoktól, ami a versenyzést illeti, mert szétválik a versenyzés különböző alműfajokra. Van ugyebár social versenyünk, ami teljesen improvizatív, minden egyes esetben más-más párral táncolunk. Van páros, amiben van egy saját fix párunk, és van csapatkoreó, páros impro, páros koreó, többfelé ágazik ez el. Igen, ugye, amiatt is, mert meg kell különböztetnünk azt, hogy van, aki improvizál, vagy koreográfiát táncol, az most független attól, hogy csapat, páros, szóló, vagy bármi. Illetve az, hogy van egy fix párom, vagy nincsen fix párom. Azért is kellett megcsinálnunk, mert vannak olyan emberek, akik szeretnének versenyezni, de nincsen partnerük, vagy akarnak versenyezni, de nem akarnak koreózni, vagy éppen nem akarnak akrobatikázni, vagy bármi. Ezért néztük azt, nem csak mi, hanem Európa szerte azt, hogy most a social, vagy páros impro, vagy páros koreó, vagy csapatkoreó, és akkor ez alapján tud az ember majd válogatni. Ugye ez az előző adásunkból is ugye kiderült, hogy egy hadotáncosnak mi lehet a következő lépcsőfok. Beszélgettünk már arról, hogy ez akkor egy versenyzés is lehet, úgyhogy most ezt vesézzük ki, hogy pontosan Magyarországon milyen lehetőségei vannak, illetve azok a lehetőségek mik is pontosan. Mielőtt kitérünk arra, hogy Magyarországon pontosan hogyan működtetjük ezeket a versenyeket, beszélgessünk egy kicsit arról, hogy honnan indult az egész, és hogy nemzetközi szinten hogy néz ki. Az első bachata versenyeket, ha jól tudom, akkor Corke, a Bachata Sensualnak a megálmodója és kitalálója indította el Bachata Stars néven. Azért az egy egészen más rendszer volt, mint amit most Hát tudunk. nem, hogy más rendszer volt, hanem azt tudni kell, hogy ugyanúgy, mint ahogy a versenytáncban is, már nagyon régóta versenyeznek a salsa, bachata, a merengue műfajokban is. Régebben volt az IDO, most már van VDSF, van VADF, tehát nagyon sok szövetkezet foglalkozik versenyzéssel. A mi műfajunk, mint bachata, az a divattánc alá esik. Amit úgy kell elképzelni, mint hogy táncolnak a párok egy sort, amit másfél perc, másfél-két perc. Voltunk kint Liberecben is, meg voltunk kint ilyen típusú versenyen, IDO versenyeken. 40-50 pár egyszerre táncol a parketten, másfél perc, mint ami a versenytáncban is van, és akkor igazából lepontoznak utána, hogy tovább jut, vagy nem jutsz tovább. Tehát ez volt annak idején 2011-12 környékén Magyarországon, meg úgy globálisan. Ugye ez a versenytáncos metodikára épülő versenyzési forma, ami egyébként a mai napig megy, és akkor ezzel szemben jött a Bachata Stars. Totálisan felforgatta itt az egész dolgot, ugyanis ő azt mondta, hogy improvizatív táncra épülő versenyt akar létrehozni, ahol a pár nem csak egy másodperceket táncol, hanem teljes zenéket táncol, és random zenékre. Míg az első években nem kaptunk zenei listát, utána pedig behoztak a nem is tudom, 40 vagy 50 tracklistből álló listát, hogy akkor ebből kaphatunk zenéket. De az full random, hogy most te melyik számot hozod ki, és hogy melyik számodra fogsz táncolni. Tehát nekünk a felkészülési időszakban ezekre kellett táncolni, és meg kellett ismerni. Azért azt gondolom, hogy azzal együtt, hogy kaptatok tracklistet, a bachata egy teljesen új versenyzési műfajt hozott létre, hiszen alapvetően nagyon-nagyon ritka az, hogy más műfajokban improvizatív legyen a verseny. Nyilvánvalóan azért itt van egy West Coast Swing, ahol a Jack and Jill műfaja az virágzik, de mégiscsak, ha az akrobatikus rock and rollra gondolunk, a versenytáncra, akár a jégtáncra, javarészt kűrök vannak, vagy koreográfiák, sorok, amiket a párok táncolnak. Azt, hogy ennyire improvizatív módon kell bizonyítani a tudásunkat, az szerintem egészen újszerű. Ha más nem, akkor a latin világban egészen biztosan. Eléggé újszerű volt, ráadásul nem helyrepontozás volt, ugye, hanem pontozási szempontok alapján pontozott a zsűri, aminek része mondjuk a musicality. Amikor azt nézik, hogy te hallod-e, vagy tudod-e, hogy a zenében hol vannak az ütések, és ki is van az úgy használva, hogy látványosan kidomborodik az, hogy te a zenét, ezt ismered. Vagy úgy, hogy már korábban hallottad és megtanultad, vagy érzed azt a sémák alapján, hogy na most ütés fog jönni. És ugye ez benne a kihívás, hogy ezekre tudj úgy reagálni, és ezekre tudj úgy koreográfiákat, elemeket összepakolgatni, hogy improvizatívnak tűnjön, viszont pontozható legyen. Számomra azért is nagyon izgalmas ez az egész folyamat, mert pont a 2010-es évek az, amikor elkezdett kialakulni az a mozgás készlet és stílus világ, amit ma bacsatának hívunk.
Tehát voltak éppen ugye a 2010-es évek elején kezdtek el Korkék is dolgozni a Bachata Sensuálon, de az Urbán akkor kezdett el igazán formát ölteni. El tudom képzelni, hogy különböző táncosok, akik különböző pontjairól érkeztek a világnak, azok egészen másképp táncoltak. Ez olyan volt régen, kicsit elképzelni, mint hogy most van a Forma 1. Az autósportnak, meg az autó szakmának ugye a Forma 1 az égköve. De azért is, mert az ott használatos a motortechnológia, bármilyen technológia, amit ott használnak, az először ott van tesztelve, és aztán abból szépen alakítják át az utcai autókra. Így néz ki a Forma 1-nek a felépítése, ameddig nem jött ez a mostani rendszer, hogy költségvetési plafon van. Na most a Bachatában egy picit, a Bachata Stars mint olyan egy kicsit hasonló volt ehhez. És olyasmi volt az egész érzete, hogy a versenyek alapján tudtad te összetenni mondjuk tanárként a tematikádat. De amit te versenyeken kidolgozol, mint technikai háttér, utána te bepróbáltad beleépíteni a táncodba. Egy ilyen fordított dolog volt, hogy a versenyzés által használt technikát, elemeket építetted bele utána a tanításodba is. És így a mi tanításunk is változott folyamatosan, mert hogy nem fesztiválokon az órán kaptad a nagy dózist, hanem az ellenfeleitől, hogy ebbe volt ő jobb, mint én. Ebbe viszont tudok én is fejlődni. Nem ugyanazt táncolva, de azon az alapon elindulva egy új dolgot tudsz kiépíteni. Hát ez nagyon izgalmas, hogy a versenyzés maga hogyan hat vissza a táncra és a tánc fejlődésére. Én erre a végén szeretnék kicsit több szót ejteni és visszatérni. Térjünk vissza arra, hogy néz ki ma Magyarországon, illetve a világban egyáltalán a versenyzés. Van két alapvetően megkülönböztethető ága, amiről az előbb szó volt, a social, illetve a páros. Mi a különbség például a social és a Jack and Jill között? Tudtommal a Jack and Jill azt nagyon sok helyen, sokféleképpen használják, de úgy általánosságban minden körben húzol egy párt magadnak, és abban a körben azzal táncolsz. Ettől a Jack and Jill, hogy ott tudod meg, hogy ki a partnered. Valaki ezt úgy csinálja, hogy az egész versenyt megcsinálják úgy, hogy egy párt húzol ki magadnak, és az egész versenyt vele táncolod le. Mi ehhez képest a social? Egy social versenyen egy kör az nagyjából egy óra. Egy óra folyamatos tánc. Akkor ez az igazi különbség, Igen. hogy voltaképpen egy kör az nem egy szám, hanem sok-sok hanem szám mondjuk egy egymás után. 10 szám egymás után, igen. Világos. És akkor ott viszont vagy számonként, vagy hogyha sokan vannak, akkor számon belül is a párok cserélnek, a fiúk tovább mennek, és akkor úgy táncolgatnak a partnerekkel. Ez a fajta vonulat, ez Franciaországból indult ki, mint social bachata verseny. A mai napra Lengyelország és a Varsó főként a központja, ahol van akár 60 pár is egy körbe. És majdnem mindenki táncol mindenkivel, tehát az azt jelenti, hogy egy kör az másfél óra. De majdnem megállás nélküli social tánc. Lehet, hogy meglepő lesz ez a szempont, amit most behozok, de nekem az jutott erről eszembe, hogy ez egy gigászi munka nem a táncosoknak, hanem a zsűrinek. Annyi a segítségünk, hogy 60-40-30 pár nagyjából az első kör. Valaki azt csinálja, hogy 1 pont, fél pont, 0 pont. Van, aki azt csinálja, hogy igen, nem, talán. Egyes kap, aki tovább akarok juttatni, felet kap, aki talán beleférhet. 0 pont pedig az, hogy nem akarom tovább juttatni. Az első körben mi így pontozunk. Nem szempontok alapján, hanem mindenki, igen, nem, talán, egy fél, 0 pont. Megnézzük a tömeget, és akkor megnézzük, hogy ki az a 10 vagy 15 ember, fiú, lány, akire azt mondjuk, hogy nem. Ki az a 10-15, akire biztosan azt mondjuk, mert látjuk rajta, érezhető az, hogy ő odavaló, arra meg mondjuk azt, hogy igen, és akkor a köztes létszámnál indul el a munka. És akkor a második kör, ott már általában 15 pár, vagy 12 pár, 12 fiú, 12 lány. Igen. Ott mi már kategorizálunk. Van 5 szempont, ami alapján lepontozzuk őket, és amint ez megvan, az összpontszámok kihozzák a döntős 3 párt, vagy döntő 4 párt. És a döntőben nálunk lévő social versenyeken ott a zsűrivel táncolnak a döntősök. Szerintem ez egy borzasztó izgalmas versenyzési rendszer. Egyrészt ez, hogy van egy folyamatos párváltás, tehát tényleg kell egyfajta olyan technikai tudás, ami átíveli azt, hogy nincs egy fix partnerem, akire tudok számítani, akire tudok támaszkodni, amikor adott esetben én rontok, aki tudja, hogy hol fogok rontani, és hol vannak az én gyengeségeim. Másrészt pedig ez a vége, ez nagyon izgalmas, hogy a zsűrivel kell táncolni. Én örültem volna, hogyha tudtam volna ilyen beversenyezni, mert ez egy nagyon jó dolog.
most már sokkal jobban készülnek rá a párok, legalábbis itt, aki azt gondolja, meg azt érzi, hogy ő ebbe akarja megmutatni magát, de nem akar párt magának, amit az előbb mondtál. Megpróbáljuk ezeket a fiúkat, lányokat fölkészíteni arra, hogy mégis egy zsűri ilyen versenyen mit nézhet. Vagy milyen olyan hibafaktorok, elemek vannak, amiket ne használj, vagy használj. Mindenképpen fogunk arról beszélgetni, hogy hogyan érdemes felkészülni egy páros versenyre is, de azért ez egy különleges típusú verseny, és különleges felkészülést igényel. Azon túl, hogy nagyon sokat járunk socialra és gyakorlunk a lehető legtöbb különböző partnerrel, hogyan lehet erre felkészülni? Hogyan lehet a kiszámíthatatlanságra felkészülni? Minden műfaj, amiben én létezem, a színháztól a versenytáncig, az valamiféle előzetes vázat szokott működtetni, nyilván van teljesen improvizatív színház is. Tudom, hogy mire számítsak, amikor felgördül a függöny, vagy amikor megszólal a zene. Itt viszont azon túl, hogy nyilvánvalóan tudjuk, hogy egy műfajt táncolunk, tudjuk, hogy nagyjából milyen mozgáskészlettel fogunk dolgozni, és mi a közös vezetéstechnika, amit mind a ketten, mint egy nyelv beszélünk. Mi egyáltalán? Itt inkább a kulcs, amit most elmondtál, hogy ez azért annyira nem egyértelmű. Hogy van egy kulcsa, igen, van egy kulcsa, de azt meg kell találni a kulcsomon, hogy melyik az a kulcs. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy vannak a rizikós figurák, meg vannak azok, amik pont az ellentetje, ami beton biztosan működik mindenkinél. Egy social versenynél, amikor az a célom, hogy az igen-nem talános körön tovább jussak, olyanokat kell használnom, ami beton biztos. Ez lehet az is, ami unalmas, hogy minden lánnyal ugyanazt táncolom. Ugyanazt az 5-6-8 sort, amit én tudom, hogy lebírok vezetni, bármilyen lány le tud követni, és ehhez tudom hozzátűzni a musicalityt. És így készülünk föl ezekre. El kell dobni azt, hogy én most megmutassam, hogy miket tudok. Nem. Az a cél, hogy tovább jussak. A továbbjutáshoz az kell, hogy biztosan táncoljak. Ennek van a bizonyos elemei, amiket táncolhatok, és amiket nem táncolhatok, mert túl rizikós ahhoz, hogy bevállaljam. De most itt ülünk egymással szemben, ketten férfiak, és arról beszélgetünk, hogy hogyan készül fel egy férfi táncos egy social versenyre. Mi a helyzet a követőkkel? Hogy tud felkészülni? A követéstechnika most nagyon átalakul. Egy pár évvel ezelőtt az volt a trend, hogy a lány követ. És a lány kövessen is végig. És ne nagyon szorozgasson bele a táncba, csak hogyha én adok neki egy helyet. Ami akkor azt jelentette, hogy ha én őt kiforgatom, úgy, hogy nem engedem el, vagy megadom azokat a jelzéseket, amikor footworkot akarok táncoltatni, akkor a lány ezt érezze, tudja, és akkor lehet neki helye erre, hogy ezt megcsinálja. Ezzel szemben pont a social versenyeknek köszönhetően olyan szinten alakult ez át, hogy a lánynak igenis van saját joga arra, hogy eldöntse, hogy a fiútól kapott helyet, hogyha azt a lány felismeri, akkor abba díszítsen bele úgy, hogy vele ne zavarja meg a fiút. De igenis használja ki azt, hogy ő is táncol. Nagyon egyszerűen lemodellezve, alaplépést táncol a fiú, közben a lány régen mit csinált, alaplépést táncolt ő is, most ezzel szemben megfordítjuk, és igenis footworköz, miközben a fiú alaplépést lép. A fiút nem zavarod, mert ő gondolkodik a figurán, az alaplépés pedig ki fogod tudni díszíteni. Ez a basic. Tehát alapvetően, ha valaki nem páros versenyre akar menni, akkor a legfontosabb talán az, hogy lady style és footwork legyen a tanulmányainak a középpontjában. Hát ez most nagyon rá van sarkítva. Szándékosan. A válasz erre igen és nem is. Nagyon érdekes az, hogy igen, footworkra el lehet jönni, meg lady style-ra el lehet menni, de az összességében egy szóló képzés. Igen. Aminek egy részét fogod tudni csak beépíteni a páros táncodba. A lady style ugyanez. Ott egy picit egyszerűbb a dolog, mert rengeteg kezet használnak, rengeteg testmozgást használnak. Az a fontos, hogy azt ismerje meg a lány, hogy mozdulatokhoz milyen kezek vagy díszítések jöhetnek. Világos. Én ezt látom, hogy ezt adja a social verseny ennek a táncos közegnek, hogy igenis egy picit másképpen fognak elkezdeni fejlődni a fiúk meg a lányok. Sokkal inkább rá fognak menni arra, hogy ez nem azt jelenti, hogy a fiú dominálja vagy kontrollálja a lánynak a táncát, hanem a fiú tanulja meg, hogy ad a lánynak olyan helyet, ahova a lány bele tudja tenni a saját stílusát. Na ettől lesz szerintem tánc, és nem pedig egyfajta ilyen bábozás, fogalmazunk durván, szerintem. Szerintem nagyon jó a megfogalmazás. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon, nagyon modern és friss szellemiségű megfogalmazás annak, hogy mit jelent a vezetés és a követés technika, ahogy fellazulnak ezek a nagyon szigorú keretek, amikben a követőnek, aki ugye nyilván hagyományosan a nő, egyáltalán semmiféle beleszólása vagy önállósága nincs. Ez szerintem nagyon izgalmas és nagyon mai. Igen, nagyon mai. Ezek egy
szerete a dolognak, és ugye mellette vannak a klasszikusok, amikor fix párod van. Igen, ez lenne a másik típusa a versenyzésnek, amikor van egy fix párom, akivel felkészülök, de számomra ebben is az az izgalmas, hogy ugyan van egy fix párom, készülünk együtt, gondolkodunk együtt figurákon, akár akrobatikus figurákon, akár kisebb sorokon, de mégiscsak a versenyen kapunk egy olyan zenét, ami számunkra vagy ismert, vagy ismeretlen, és ahhoz kell alkalmazni azt, hogy mit táncolunk. Alapvetően ettől mégiscsak megőrzi az improvizatív jellegét is, szerintem borzasztóan fontos. Igen, fontos egyébként ez a fele. Az előző adásból tudjátok azt, hogy a haladóknak lehet egy választott partnere, akivel elkezdjük versenyeken részt venni, saját elemeket létrehozni. Abszolút meg tudja mutatni azt, hogy éppen hol tart a pár, ugye együtt. A páros versenyeknél az, hogy most te kürtáncolsz, vagy sortáncolsz, ugye az nagyon különbözik. Ugye amikor egy sortáncolsz le, mint a versenytáncnál, hogy van egy másfél perces zene, ami igazából bármilyen zene lehet, de neked megvan a saját koreográfiád, zenétől függetlenül, ugye azok a sorok. Ez lehet másfél perces, lehetnek akár félperces sorok is, éppen ahány 8-as te ki akarsz használni. Ugye a másik ágazat ennek a kür, amikor koreótáncot, amikor minden egyes elemet megtervezel előre. Akrobatikát, ütéseket, intro, outro, footwork rész. De ez is már fix párral történik, nem a szósörös random párokkal. És akkor van ennek a mixe, nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, koreósor, amikor elemeket teszel össze, ezt hívjuk mi páros improvizációs versenynek, amikor csinálsz kombinációkat, 4x8, 2x8, 1x8-akat, ebből van, nem tudom, összesen 25, és a fiúnak a dolga, hogy a kapott zenére milyen sorrendben, milyen tagoltsággal használja ki az adott zenét, footworkileg, vagy éppen akrobatikailag, bárhogyan. Most alakul egy újfajta versenyrendszer, erről viszont kérlek te mesélj kicsit hosszabban, mert ebben viszont komoly szereped van, hogy hogyan lesz egyre profibbá a magyar bacsata versenyzés. Ugye ez onnan indult maga, ugye ez a magyar bacsata ranglista, ennek a neve. Ez egy olyan szabályrendszer, ami versenytáncra épül. A versenytáncos szabályrendszernek a nagyobb pilléreit kivéve, mégis egyfajta social tánc fűszerrel van egy picikét megfűszerelve az egész dolog. Nem azokat a részeket tartjuk fontosnak, ami a versenytáncban fontos, hogy minden szinten legyen egy figurabázis, amiből dolgozhat valaki. Ez úgy néz, hogy A, B, C, D, E kategóriák vannak, és minden kategóriák meg van szabva az, hogy használhat akrobatikát, nem használhat akrobatikát, dominikai táncol, vagy senzuál táncol, vagy éppen urban fusion táncol, milyen a táncruha, hány kör táncol az adott pár. Nagyon sok mindent próbáltunk így kivenni a versenytáncból, de főként arra mentünk rá, hogy ránk legyen szabva. Ami nagy szerencse, amiért én külön köszönetet mondok a többi szervezőnek, hogy ez az általam kidolgozott rendszert mindenki elfogadta, aki nagyjából versenyt szervez, és emiatt tud működni. Tehát végre van egyfajta kollaboráció a szervezők között, és nem csak mondjuk az általunk szervezett verseny ér pontot, hanem nagyon sok verseny még ér pontot. És emiatt a versenyzőknek is van egyfajta mihez tartásuk. Pontosan tudják, hogyha egy ilyen ranglistás versenyen akarnak elindulni, akkor megvan a zenei lista, tudják, hogy mit táncolhatnak, mit néz a zsűri, és a többi, és a többi, és a többi. Ez borzasztó fontos egyébként, egyáltalán nem evidencia a bacsata világában az, hogy mi történik a parketten egy adott zenére, hiszen ez a műfaj nagyon-nagyon fiatal, abban az értelemben, hogy ugye a 2000-es évek elején kezdett el diverzifikálódni, és aztán most újra valamiféle egység felé tart, legalábbis ezek az alműfajok nem különülnek el ennyire élesen, de akkor ezek szerint van egy közös értés a szervezők részéről, ha más nem, akkor Magyarországon arról, hogy igen. Mi a bacsata, igen, és igen. minek kell történnie egy bacsata versenyen. Igen. Régebben, amikor mi versenyeztünk, akkor úgy nézett ki a dolog, hogy volt 4 verseny egy évben, itthon Magyarországon, és akkor lehet, hogy sokat mondtam, volt olyan év, ahol volt 2, kiket ugye menni külföldre versenyezni, de az a 2 meg olyan volt, hogy egymás után 2 hónapban, de 2 teljesen különböző leírással, hogy mit vár el a verseny tőlünk. Van, ahol koreót, de egy hónappal később meg egy full improvizációs verseny volt. Fele ez, fele az utolsó időszakban inkább a koreót gyakorljuk, és utána a koreó elfelejt, jön az impro, és akkor arra helyeződik a hangsúly. Most már inkább meglátják a versenyszervezők is azt, mint ami a bulikon is van, hogy több termet adnak már a táncosoknak, hogy verseny is ilyen egy kicsit. Hogy versenyszervezők is most már külön kategóriákat adnak egy hétvége alatt, vagy egy nap alatt tud az ember versenyezni. Ranglista versenyen, koreón, social versenyen, és ha akar, még elindulhat bármilyen más szóló kategóriába vagy csoportba.
De ez a ranglista kifejezetten a páros improvizációs versenyzésnek van. Azért is mondtam az előbb azt, hogy ez egy nagyon jó és fontos dolog, hogy van egy közös értés arról, hogy minden kell történni a versenyen, mert ez azt jelenti, hogy valahol a zsűri véleményének is találkoznia kell. Számomra ez azért nem evidens, mert a versenytánc, amelynek a versenyszabályzatát ugye most átültetjük a bacsatára, több évtizedes stilizációs folyamaton ment keresztül. Tehát ott létezik a nagykönyv, tehát az Igen, a kifejezés, hogy a nagykönyv így van megírva, az nem csak képletes, hanem valójában van egy nagyon-nagyon szigorú technikai szabályrendszer, ami alapján felépül az a mozgásanyag, amit a versenyen lehet csinálni. Emiatt könnyebb számítani arra, hogy a pontozó bírók azok nagyjából hasonló dolgokat fognak nézni, nagyjából hasonló dolgokat fognak pontozni, azzal együtt, hogy természetesen minden műfajban, a jégtánctól a bacsatáig mindenki beleviszi a saját ízlését, és a saját gondolkodását arról, hogy mi az ideális. Mi az, aminek a döntőbe kell kerülni, és mi az, aminek nem. Igen, az objektivitás mellett nagy részében azért még szubjektív az egész dolog. Az, hogy most a pár ki tudta használni az ütést vagy sem, az egy objektív dolog. De az, hogy most a párnak a kommunikációja egymással 1-től 10-ig számomra 7-es, neked 8-as, a másiknak meg egy 4-es, az egy szubjektív dolog. Ezt nehéz nálunk belőni, de nem is biztos, hogy szeretnénk ezt úgy belőni. Igen, alapvetően egyébként szerintem ez hozzátartozik minden olyan fajta versenyzéshez, amely valamiféle művészeti tevékenységet Mindenképpen tartalmaz, és kell benne a az. szubjektivitás, igen. Persze. A versenyszervező feladat, hogy olyan zsűrit hívjon el, akinek a szakmai renoméja megengedi, hogyha ő elmondja, hogy te pontozd a musicalityt 1-től 20-ig, akkor tudja, hogy ő érti, hogy miről beszél. Itt a ranglista leírásban ejtünk azért pár szót arról, hogy egyes kritériumok mit is jelentsenek. Aki ránéz, az tudja, hogy mit kell pontoznia. De arra vagyok kíváncsi egyébként, hogy ha már a felkészülésre megyünk rá, azért ez versenyzés. Viszont más ágazatban, ugye, amiben te inkább benne vagy, mi az, amit más szerinted? Beszélgessünk már erről, hogy ez ott hogy néz neki, optimális esetben fogalmazunk így. Én előszeretettel használom ezt a fajta megközelítést, hogy az elmúlt években, 2 évtizedben a bacsatának nagyon-nagyon sokat fejlődött a vezetéstechnikája, miközben a versenytáncnak és egyébként a színpadi műfajoknak is sokkal inkább fejlődött a test- vagy tánctechnikája. Igen. Ez azt jelenti, hogy amíg egy versenytáncban pontosan tudom, hogy hol kéne lenni a kezemnek, hogyan kéne a fejemet tartani, a lábfejemet, addig a bacsatában sokkal, de sokkal pontosabban és sokkal gazdagabban tudok vezetni. Ez nem egy minősítés, egyikről se gondolom, hogy jobb lenne, mint a másik, egyszerűen csak ez egy alapvető különbség a kettő között. És pontosan ez jelenik meg szerintem a versenyre való felkészülésben. Azt gondolom, hogy egy versenytáncos felkészülés a legaprólékosabb tánctechnikai felkészülést jelenti, beleértve azt is, hogy akár olyan más táncműfajokat is elkezdek űzni, egyszerűen azért, hogy a testtudatom, illetve a testtechnikám egyfajta kiegészítésként, igen. Így van, mint akár a balett, a jazztánc, a kortárs tánc. Mert egyszerűen a lábfejemnek úgy kell állnia, mert le fogják pontozni, hogyha nem szépen spiccelek. Hogyha ez kritérium. Ez ezekben a műfajokban kritérium. De mondjuk nálunk nem mindenhol van tánctechnika. Ez egy nagyon fontos pont, hogy nem érkezünk el egy ellenmondáshoz akkor, amikor azt mondjuk, hogy egy olyan táncműfaj, ami alapvetően a socialről szól, arról, hogy én egy bulin szabadon improvizálok egy ismert vagy ismeretlen másik emberrel, egyszer csak felkerül színpadra, mert a verseny az egy színpadi szituáció. Máshova kerül a fókusz, egyszerűen már nem csak arról szól, hogy a páromra figyelek, hiszen arra kell figyelnem, hogy mindez kívülről hogy néz ki. Ez már a vége a felkészülési időszaknak, vagy felkészülési procedúrának. Nálunk ez inkább úgy néz ki, hogy az elején induljanak el az ilyen kisebb versenyeken, legyenek meg a sorok, amiket az előbb is beszéltünk, hogy 4x8, 2x8, 1x8, stb. Intro, outro, footwork, ha kell, akkor akrobatika, és aztán jön az, amit most mondasz. Nem várhatom el a most induló pártól, hogy egyből hétfőnként jazzre mész, keddenként elmész a személyedzésre, szerdán elmész pároddal külön gyakorolni 2 órát, csütörtökön van egy pici pihiidő, de pénteken már jöttök bacsutázni, és akkor koreókat tanulunk, szombaton elmentek hip-hopozni, vasárnap elmehetsz húsleves tenni a mához, de hétfőn megint megy előről az egész. Fölteszek egy provokatív kérdést, most indul el ugye a magyar bacsata ranglista. Igen. Vannak párjaink E-osztályban és D-osztályban. Igen. Ez lesz akkor az útja. Aki eljut mondjuk B-A osztályba, azok lesznek, akik már olyan szintű komplex táncos háttérrel és képzettséggel rendelkeznek, Valószínű, igen. Világos. És nagyon egyszerű az oka. Az oka az, hogy bizonyos szint fölött a bacsata, mint műfaj, ez furán fog hangzani, nem lesz annyira pontozható.
Be kell, hogy jöjjön egy tánctechnika, be kell, hogy jönni egy előadás módnak, bejönnek az akrobatikák, bejön egy másik tánc műfaj, mint a dominikai bacsuta. Óvatatlanul is el kell kezdeni az embernek máshogyan is fejlődni, mert a pozíció ott már számítani fog. Amikor nézek két párt egy C vagy B kategóriában, vagy osztályban, bocsánat, és nagyon ugyanúgy bacsutáznak, akkor el kell kezdenem valahogy különbséget tenni, és akkor fog bejönni a tánctechnika. Mert végig lehet táncolni B kategóriái középhadó figurákat tűpontos musicalityvel, de ott már viszont be kell, hogy jöjjön az, hogy egymáshoz képest táncosilag hogy van a dolog. Az evolúciója ennek kell, hogy legyen. Nézd meg egy versenytáncos E kategóriát, meg egy Zondert. Viszont van ezzel kapcsolatosan egy felvetésem. A versenytánc pont ezért, hogy minél objektívebben összehasonlítható legyen, ezért uniformizál. A tánctechnika le van fektetve, az apró ritmusokig akár, a kéztartás, a lábfejtartás, a lábak és a csípő szöge, minden. Ugyanakkor ez nagyon-nagyon sok fejlődéstől fosztja meg magát a műfajt, hiszen már le van fektetve az, hogy ennek hogy kell kinéznie, mi az ideális, mi az optimális. Én picit hasonló folyamatot látok a néptáncban, ahol ugye a 20. század elején megtörtént egy gyűjtése a magyarországi és a nagymagyarországi néptáncanyagnak, ami viszont megint csak írásba és kőbe fektette, hogy márpedig a mezőségi az ilyen, és a legényes ilyen, viszont innentől kezdve kevés tere maradt annak, hogy organikusan változzon a néptánc. Nekem van egy félelmem azzal kapcsolatosan, hogy a versenyzés eljutathatja a bacsatát is ide, és itt térnék vissza arra, amiről az előbb volt szó, hogy az, hogy mi történik a versenyeken, az visszahat arra, hogy mi történik a tánciskolai keretek között, mi az, amit tanulunk, mi az, amit továbbadunk, és milyen szemléletet adunk tovább. Mekkora nyitottságot hagyunk meg, mennyire engedjük meg azt, hogy a bacsata az lehet ilyen is, meg olyan is, hogyha a versenyen nem lehet ilyen is, meg olyan is, hanem egyfélének kell lennie. Én nem gondolom egyébként azt, hogy a bocsatát fenyegeti egy ilyen dolog, már csak azért sem, mert ahhoz egy nagyon nagy kooperáció kéne az iskolák között, amire szerintem nincsen sok esély. Az nem működik, hogy egy közös figura készlettel működjön a bacsata. Tehát legyen egy nagy könyv, ahogy te fogalmazod meg. Képzeljétek el azt, hogy Daniel Desiré és Ronald Alba összejönnek egy kávéra, és megbeszélik, hogy akkor lefektetik a versenyzés alapjait. Ez működne. Erre azt tudnám mondani, hogy ez ilyen formában el tudna indulni. Szerintem a kettő együtt tökéletesen tud működni egymás mellett. Tud működni egy versenyzés, ahol igazából a verseny elemeket a párok az órákról hozzák. Ahol viszont megmarad ez a fajta szabadság, ez a fajta kreativitás. Részben egyetértek. Részben azért nem, mert hogyha viszont a tanárok, akik maguk is versenyzők, a versennyel a fókuszban tanítanak, nagyon könnyen csúszhatnak bele abba, hogy arra akarják felkészíteni a tanítványaikat, hogy ők sikeresek legyenek a versenyeken. Mi kell ahhoz, hogy sikeresek legyenek a versenyeken? Az, hogy úgy táncoljanak, ahogy ez a versenyeken divatos, azoknak a technikai, stilisztikai követelményeknek feleljenek meg, amik trendiek adott esetben egy versenyvilágban. Nálunk nagyon nem. Minden évben teljesen más páros nyerte a bacsatasztászokat. Ez nagyon pozitív. Keresik is szerintem az újakat. Az, ami egy picit más. És itt jön be a képzés, amiről az előbb beszéltünk, ugye, hogy felkészülés. Ha tudsz beépíteni valamit a táncodba, de bacsutás marad. Tehát nem akarsz táncolni egy szamba sétát egy bacsuta zenére, hanem picit átlökíted úgy, hogy bacsutás legyen, de a jellege az legyen meg, akkor az viszont durrantani fog. És ez technikailag fel fogja pontozni. Azon a szinten már nekünk is volt olyan, hogy egyediség. Hogyha láttak egy Daniel Desiré mozdulatot a verseny koreonba, lepontozzák. Mert legyél egyedi. Nem akarták azt, hogy egy kaptafa legyen az egész vonulat. Ennél jobbat nem mondhatsz, mert ez a fajta szemlélet határozta meg a bacsata fejlődését Abszolút az elmúlt években, és hogyha ez a szemlélet tud maradni a versenyzésben, akkor voltak éppen az a veszély, amit én az előbb fölvázoltam. Nem valószínű, hogy ez nem él. Meg is akarjuk tartani egyfajta szubjektivitást, tehát nem minden lehessen leírva és lepontozva, viszont legyen benne az, hogy nekem az azt jelenti, hogy. Neked az azt jelenti, hogy. Mindenről beszélgetünk, még csak arra nem, hogy mit nyernek ezzel a versenyzők. Egy korábbi adásban arról beszéltünk, hogy a fejlődés útja lehet. Igen. Azokon kívül, hogy moroskodásig tudod magad érmekkel, meg kupákkal tömni, nagyon sok ágazata van ennek. Van olyan verseny, a Rising Star, aki ott nyer, az a következő Rising Star eseményen kap tanítási lehetőséget. Ez a nyereménye, konkrét a nyereménye. Átvitt értelemben a nyeremény, hogy mi nem kaptunk lehetőséget, hogy tanítsunk,
De mondjuk kaptunk full pass belépőket, bármilyen eseményet. El tudtunk menni, azáltal képezni magunkat. Volt, hogy egy hónapban 3 hétvégét voltunk csak tanulni, megismertek minket, és miután nyeregettük is a versenyeket, és a döntőkön is az első 5-ben mindig benne voltunk, ezzel a fesztivál szervezők azt mondták, hogy na, akkor én kíváncsi vagyok rá, hogy ő hogyan tanít. Emiatt hívtak minket nagyon sok helyre. Mert versenyeredmények voltak Lengyelországban, Franciaországban, a döntőkön, Magyarországon. Ez volt egyfajta átvitt értelemben vett nyeremény. És emellett szerintem nem szabad elfelejteni azt, hogy van egy nagyon komoly marketing értéke annak, hogyha az ember fel tudja sorakoztatni a versenyeredményeit. Igen. Még akkor is, hogyha olyan emberek nézik a tánciskola kiírását, akik maguk még csak nem is biztos, hogy ismerik a műfajt, de már azt látják, hogy oda van írva, hogy itt is itt versenynyert, az valahogy presztízs tart, így van. Igen. Az egyfajta referenciapontot arra vonatkozóan, hogy igen, ez valószínűleg egy jó tanár, hiszen jól ismeri ezt a műfajt, amit tanít. Igen. Valamiféle elismert szakmai múlt. Mi kimentünk versenyezni Salamankára döntőre, láttuk, hogy mit táncolnak a párok, és ez nem kell, hogy spanyol legyen, ez lehet Izraelből, lehet Franciaországból, nagyon sok helyről jöttek ugye párok, és már ott rengeteget tanulsz abból, hogy ő ezt így használja. És ezért nagyon innovatív a bacsota. Mert annyi helyről tud jönni inspiráció, hogy ez félelmetes. Igen, voltak éppen a bacsota, az egy szivacs műfaj. Szivacs Mindent műfaj, magába szív, és azt gondolom, hogy ez addig jó, amíg így van. Nem hiszem egyébként, hogy másképpen tud lenni. Nagyon nagy reformnak kell lennie, nagyon nagy összefogásnak kell lennie, hogy ez olyan mértékben változzon, mint ami a versenytáncon van. Értem. Nem nagyon látok egyébként Világos. erre esélyt, hogy ez megtörténjen, szerencsére. Igen. És nem is szabad, hogy ez legyen. Igazából végigvettünk minden aspektust, hogy manapság egy versenyzés hogyan épül föl. Nyilván ez megint csak országa válogatja. Hogyha vannak kérdéseitek, és még vannak felvetéseitek, a kommentekben várjuk, hogy ti mit gondoltok a versenyzésről, improvizáció és versenyzés összefüggései, illetve felkészülésről, vagy bármilyen más témáról, amit nem érintettünk. Így van, és ha tudunk, akkor nyilván válaszolunk is rá, és választ ki azt, hogy neked mi a szimpi. Ezért jó mondjuk a social verseny. Ott tényleg lemész, táncolsz egy órát, jó táncosokkal, és utána hazamész, és tök jó volt a napod. És nem is vetted észre, hogy versenyzel. Ez benne a szép. De megvan annak is az előnye, hogyha párba készülsz, és bármit koreót, imprót, bármit gyakorolsz. De amit a Szabi kiemelt, képezd magad másban is. Ne csak bacsotázni akarj. Azt szerintem egy nagyon fontos dolog, mert a különböző tapasztalások és impulzusok mindig kölcsönösen megsegítik, megtámogatják egymást. Egyre gazdagabb és gazdagabb lesz az egész mozgásanyag és testtudat, amit használok. Igen. Akár egy socialben, akár egy versenyen. Így van. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, még egyszer nektek. Ne felejtsétek el bekövetni minket YouTube-on, Facebookon, és akkor várunk majd a következő adásba. Sziasztok!